A napsugár is alszik még az ágyban, De a nagymami már talpon jár. Míg apu, anyu fürdőszobán összevész, A nagymami már reggelével vár. És felvarja az ing leszakadt gombját, És vállalja az otthon összes gondját, Mert nagymaminak úgy sincs semmi dolga, Hisz a jó nagyanyó otthon ül, S ez neki semmibe úgy se kerül. Ó, nagymami, drága nagymami, Jaj, de jó, hogy köztünk élsz. Te nálad nem lehet senki kedvesebb, Mindig adsz csak, és nem kérsz. Mint egy ezüsthajú fürgetündér, Művelsz mesebeli száz csodát, Mert te vagy nagymami, drága nagymami, Aki csak jót és szépet áld. A takarítást nagymamika végzi, Az iskolánál ő vár rám. S míg ebédelek, elkezdi a kis mosást, És velem tanul egész délután. Ha apa anyja este nagyon fáradt, Ő fürdőt készít, s megveti az ágyat. Mert nagymaminak úgy sincs semmi dolga, Hisz a jó nagyanyó otthon ül, S ez neki semmibe úgy se kerül. Ó, nagymami, drága nagymami, Jaj, de jó, hogy köztünk élsz. Te nálad nem lehet senki kedvesebb, mindig ad csak, és nem kérsz. Mint egy ezüsthajú fürgetőndér művelsz mesebeli száz csodát, mert te vagy nagymami, drága nagymami, aki csak jót és szépet ad. A nagymami a legkitűnőbb orvos, tart és aspirint. A technika is érdekli a nagymamát, már Ferihegyen várta Gagarint, és végazt talál nála minden bánat. A szomszédok és nagymamihoz járnak, mert nagymaminak úgy sincs semmi dolga, hisz a jó nagyanyó otthon ül, s ez neki semmibe úgy se kerül. Ó, nagymami, drága nagymami, jaj, de jó, hogy köztünk élsz. Te nálad nem lehet senki kedvesebb. Mindig adsz csak, és nem kérsz. Mint egy ezüsthajú fürge tündér, művelsz, mesebelész, tász csodát, mert te vagy nagymami, drága nagymami, aki csak jót, csak csupa jót, mindig csak jót és szépet áld. Harsányi Béla, Brand István, Nagymami című versét elmondta Korek Mária.